Kell valami beköszöntő, sziasztok? Az egészség számomra leginkább azt jelenti, hogy semmiben nem vagyok korlátozva. Jól érzem magam a bőrömben. Mit is jelent az egészség? Hát igazság szerint, mielőtt elkezdtem itt dolgozni, nem nagyon foglalkoztam az egészségemmel. Nálunk van egy szólása a családban. Azt jelenti, hogy jól vagyunk, nem csak testileg, hanem lelkileg, mentálisan, szociálisan is. Szóval csak egészség legyen, és a többit pedig megoldjuk. Az egészség maga az élet. Én egy maximalista ember vagyok, és mindenből a legjobbat szeretném kihozni. Számomra, és azt gondolom Béres számára is egy alap a minőség, a minőségi szemlélet. Akkor vagyok elégedett, hogyha valami minőségi. A minőség nekem a megfelelőség. Hogyha így asszociálni kéne, akkor még a kockázatmentes szó jut eszembe. Csak olyat engedünk ki a kezünkből, amire jó szívvel tudunk majd a későbbiekben visszatekinteni. Úgy és olyan módon végezem a munkámat, melybe a legjobb tudásomat teszem bele. Új technológia. Abszolút kíváncsiságon alapuló dolog, tehát az újdonságnak a keresése. Fejlesztés, fejlődés. Hogy mivel tudnánk még jobbat, még többet adni a vásárlóinknak. Gyakorlatilag már minden innovatív, már kenyérből is van innovatív. Igazából az innováció viszi előre a világot. A megbízhatóság szerintem azt jelenti, hogy ne okozzak másoknak csalódást. Tudjunk valakire építeni. A megbízhatóság nekem azt jelenti, hogy hátradőlhetek. Hogyha valaki következetesen képviseli azt, amit mondott, és valakire számítani lehet. Milyenek vagyunk. Szakértelem számla nélkülözhetetlen a szakmai fejlődéshez. Minél nagyobb tudása van valakinek, annál alázatosabb, hiszen annál jobban felismeri, hogy mennyi mindent nem tud még. A tapasztalat útján lehet ezt elérni, illetve megszerezni azokat a fajta tudást, amit később lehet hasznosítani. Jó rájuk hagyatkozni az adott területen. A hitelesség az, hogy nincs állarc. Én azt gondolom, a szakértelem alapján a Béres az egyik leghitelesebb cég Magyarországon. Ez óriási büszkeség is, és nagyon nagy kihívás. Önazonos. Egyszerű, átlátható, állandó. Ezt le kéne rövidíteni. Béres.